Jó napot kívánok, én Macó Balázs vagyok, ez pedig itt az 5-6-6-kor helytörténeti klubjának várostörténeti sétája, annak is az áprilisi epizódja, és hát ha már itt a tavasz, akkor úgy döntöttünk a Makai Szilvivel, hogy egy igazi tavaszi témát fogunk most önöknek online bemutatni Terézváros utcáin, mégpedig azokat a terézvárosi virágokat fogjuk összeszedni egy csokorba, amelyek nem igazi biológiai élőlények, hanem kovácsolt vasból, ólomüvegablakból, stukkódíszből, aranyozással, mindenféle színes festékkel készült el, és nem kiskertekben, parkokban fogjuk ezeket megkeresni, hanem a terézvárosi házfalakon. Egy szóval úgy is felvezethettem volna a sétát, hogy a terézvárosi szecessziós épületeket fogjuk most sorra venni, és valami ilyesmi ajánló szöveget írtunk önöknek annak idején a Facebookra, hogy a főváros legelső szecessziós épületétől a legszebb szecessziós épületig fog vezetni az utunk. Így hát kezdjük is most ezt az online sétát itt a főváros legkorábbi legelső szecessziós épületénél, az Izabella utca 94-es számú háznál. Az Izabella 94-es számú ház homlokzatán, hogyha valaki nagyon tényleg ragaszkodik a virágok szedéséhez, akkor mindenféle liliomokat, májvát, illetve napraforgót is összeszedhet egy csokorba, és díszítheti azt mindenféle ilyen káka, levelű, sás jellegű zöld levéldíszekkel. Magának ennek a három növénynek a megjelenése a homlokzaton, plusz ezt még tarkítja egy aranyozott hölgyalak, napocskák, holdak, vágtázó madarak, sőt a szomszédos épület fala, amiről sajnos hiányzik a fríz díszítés, ott tűzokádó sárkányokat, korallokat, illetve rákokat is felfedezhettünk volna. Tulajdonképpen ez volt az a jelenség, amit összefoglalóan a művészettörténetileg szecessziónak nevezünk, hogy olyan addig nem megszokott, sőt teljesen forradalmi díszítéssel, ornamentikával rukkolnak elő az épületek. Szóval ezt összefoglalóan ugye a szecesszió egyik fő tulajdonságának is jellemezhetjük. Hát az, hogy ez hogyan és miért alakult így, annak egy nagyon hosszú, komoly, már-már filozófiai mélységeket megcélzó tartalma, vagy mögöttes tartalma is lehet. Röviden ezt talán úgy fogalmazhatnánk meg, hogy a 19. század legvégére, a 20. század hajnalára mindenféle szempontból egy új korszak, egy új élet kezdődött. Teljesen megváltozik a társadalmi rend, megváltozik az életforma, megváltozik az embereknek az életvitele is. Egyre modernebb lesz a világ, megjelennek ugye a háztartási gépek, az autók, sorra modernizálódik minden az emberek körül, és természetesen ez az újító szellem, ez az építészetre is rányomja a hatását. Ami a 19. század végi építészeti megújulás jellemzi, ennek talán az egyik legfontosabb eleme az, hogy megjelennek a vasbeton szerkezetek, statikailag egy teljesen új típusú ház szerkezet jön létre. Ez lehetővé teszi azt, hogy egy teljesen egynémű sík homlokzat alakuljon ki az épületek homlokzatán, nem kellenek nagy áthidalóívek, nem kellenek az ablakok két oldalán az áthidalásokat alátámasztó oszlopok, nem kellenek semmiféle gyámkő, nem kellenek árkádívek, amelyek mondjuk a historizmus építészetében, vagy a barokk, vagy a korábbi művészeti korszakokat említve még szinte tehát szükségszerű, elhagyhatatlan elemek voltak. És innentől kezdve gyakorlatilag a homlokzat úgymond felszabadul ezektől a szerkezeti kötöttségektől. Tényleg a művészeknek az egyéni, vagy az építő művészeknek az egyéni kreativitására van bízva, hogy ennek a homlokzatnak milyen díszítést adnak. És hát itthon nálunk Spigel Frigyes volt az az építész, aki forradalmi újítást hozott ebből a szempontból. Ugyanis az Izabella utca 94, illetve 96-os térházaknak a homlokzatát ő megszabadította mindenféle ár szerkezeti elemtől, és egy teljesen egysíkú homlokzatként gyakorlatilag tapétaszerűen helyez el rajta olyan díszeket, amelyeknek végülis semmi közük az épülethez. Gyakorlatilag egy rajztábla szinte, ahol Spiegel a saját fantáziáját valósíthatja meg, és hát tulajdonképpen a szecessziónak ez lesz az igazi érdemi lényege, hogy gyakorlatilag az új szerkezethez új formákat vagy új díszítő elemeket tud kialakítani. 1897-re készül el ez az úgynevezett Lindenbaum ház, amit az építetője Lindenbaum Móricz után neveznek így. Tulajdonképpen Magyarország, sőt az akkori osztrák-magyar monarchiának a legkorábbi szecessziós épületét tisztelhetjük ebben. Egy évvel később készül el egyébként Otto Wagnernek az a híres Majolika háza Bécsben.
a Nashmark piactól nem messze, ami ugyanezt a díszítési elvet követi majd, hogy a homlokzati felületet tapétaszerűen az épület szerkezetétől, stílusától, funkciójától, mint a teljesen független mintázattal díszíti, azzal a különbséggel, hogy Otto Wagner Bécsben nem vakolatdíszt alkalmaz, hanem majolika lapokkal borítja az egész háznak a homlokzatát. Spiegel Frigyesnek itt nem állt módjában majolikával borítani a homlokzatot, ő idézőjelben csak gipsz díszeket alkalmazott. Négy vagy pár frízsort vízszintesen alakít ki a háznak a homlokzatán, és ezekben a frízsorokban olyan élőlények jelennek meg, vagy olyan jeleneteket álmodik a homlokzatra, ami abszolút forradalmi volt ugye a korszak Budapestjén. Ugye az alsósorban láthatunk pávákat, aranyozott pávákat, ugye hölgy alakokat, akik nyúlnak felfelé az épület főpárkányzata felé. A legfelső frízsorban nap, illetve csillagok jelennek meg, illetve szárnyaló madarak. És mivel párhuzamosan a Spiegel Frigyes a 96-os számú épületet is ugyanekkor 897-ben tervezi, azon is hasonló frízsorokat helyez el, sajnos ennek ma már nyoma sincs szinte. Sajnos elpusztult az épület díszítése. A 96-os számú házon pedig, ahogy korábban is említettem, vízi élőlények, illetve tűzokádó sárkányok jelenik meg. Tulajdonképpen, hogyha lebutítanánk, vagy nagyon leegyszerűsítenénk, akkor a négy elemmel találkozunk itt a két ház homlokzatán. A 94-es számú házon a pávák, a földhöz ragadtságot, illetve a gyökerező fák jelenítik meg a földet, a nap, a szárnyaló madarak, illetve a csillagok jelentik a levegőt, és a 96-os számon ugye a vízi élőlények jelenítenék meg a vizet, illetve a tűzokádó sárkány magát a tüzet. A 96-os számú háznak a díszítéseit, hát ezeken az ábrákon vagy rajzokon tudom megmutatni, amelyek korabeli építőművészeti szaklapokban jelentek meg. Ugye itt a felsőképpen rákok, korallok jelennek meg, illetve az alsó képen pedig a tűzokádó sárkányokat fedezhetjük fel. Tervező Spiegel Frigyes egyébként nagyon tudatosan törekedett arra is, hogyha már ennyire formabontó díszítéssel alkotja meg ezt az épületet, akkor ez a megjelenésében, arculatában is hozza ezt az abszolút újító szellemet. Ezt úgy érte el, hogy borzasztó színesre alkotta meg a homlokzatot. A 94-es számú házon ugye az őrzöld alapszínnel az arany, illetve a meleg vöröses színek uralkodnak, és egy nagyon speciális, tulajdonképpen egy archaikusnak is tekinthető recepttel dolgozta ki, vagy keverte ki a színfestékeket. Egy olyan receptet használt, amelyet korábban a középkorban például az ikonfestők alkalmaztak. Ez azt jelentette, hogy földfestékhez túrót, illetve tojást adott hozzá, és ezzel gyakorlatilag egy ilyen nagyon sűrű, a gipszel egyé váló, nagyon maradandó színhatású anyagot vagy festőanyagot tudott létrehozni. Amit most látunk, ez nem feltétlenül már egy túrós massza a ház homlokzatán, hisz ugye az épület egy elég alapos rekonstrukció és restauráláson esett át az elmúlt egy évtizedben, és hát itt gyakorlatilag eredeti formájában, díszítésével és színvilágával csodálhatjuk meg mai napig is Budapest, és lehet mondani, hogy hazánk legelső, legkorábbi szecessziós épületét. Az Izabella utca 94-től nem is kell olyan nagyon sokat sétálnunk, a Szív utca 26-ig, hogy egy újabb, hát lehet mondani, hogy szép szecessziós épületre bukkanjunk. Így hát ugye a hazánk, illetve Budapest első szecessziós lakóháza után ide vezetett az online sétánknak is az útvonala. Még az előző helyszínhez annyit tennék hozzá, hogy itt fontos kihangsúlyozni, hogy az Izabella utca 94 Budapest első szecessziós lakóháza, mert hogy ebben a kategóriában érdemli ki ezt a neves dobogós helyezést. Na és akkor átérve a Szív utcai épületre, a Szív utca 26-os számú házat egy Grósz Alfred nevezetű műépítész tervezi 1906-ban, és hát lehet mondani, hogy a véletlennek, illetve a szerencsétlenségnek, illetve egy tragédiának köszönheti egyáltalán azt, hogy végül szecessziós köntösben épült meg a 20. század első éveiben. Történt az ugyanis, hogy ezt a földszintes épületet egy Noémi Nárminné nevezetű asszonyság megvásárolta, és emeletet szeretett volna erre a historizáló épületre ráépíteni.
Annak ellenére, hogy senki nem adott erre neki engedélyt, a munkások munkába álltak 1905-ben, és hát sajnos tragédiába fulladt a dolog, mert az épület statikailag nem bírta el, nemhogy a ráépítést sem, de maga a falajzata is annyira gyenge volt, hogy amikor a tetejét levették a régi épületnek, gyakorlatilag a tetőgerendák tartották össze a falakat, és az első a Szív utcai homlokzati fal ledőlt, az állványzaton dolgozó 5 munkás közül egy meghalt, további 4 pedig nagyon súlyosan megsebesült. Az volt a szerencse, hogy az állványzat miatt gyalogosok épp nem jártak az úton, így hát civil baleseti, tehát nem civilek közül áldozatot nem követelt ez a baleset. És hát gyakorlatilag ennek a tragikus szerencsétlenségnek köszönhetjük azt, hogy végül is az emelet ráépítése az nemhogy meghiúsult, de hogy a régi ház is gyakorlatilag romba dőlt, és hát egy teljesen új épületet építetett ide a tulajdonos, és Grósz Alfét pedig egy szecessziós homlokzattal tervezte meg ezt a friss lakóházat, ami 1906-ra készült el. Műértékileg, vagy művészettörténetileg nem feltétlenül mondhatjuk azt, hogy az ország vagy Terézvárosnak egy kiemelkedő szecessziós alkotása lenne ez az épület. Minden esetre, amit ítészek is kiszoktak emelni a Szív utca 26 kapcsán, az a nagyon szép kovácsolt vas, ami akár itt mögöttem a bejárati ajtón is felfedezhető, de a legszebb példáit azt majd a homlokzaton az erkélyek rácsaiban fedezhetjük fel. Ez az Aradi utca 57-es számú háznak a belső udvara, illetve a belső szárnya, amit nem épített fel teljes épület magasságában a tervező építész, illetve a megrendelés sem szólt egy teljesen a telket körbezáró zárt udvaros épület felépítéséről, hanem nagyon gálás módon, vagy gavallér módon ugye a beruházó ház tulajdonos gyakorlatilag szabadon hagyta a teleknek a hátsó oromfalát, és ugye ide csak egy félemeletes toldalékszárny épült fel. Az Aradi utca 57-et Placsek Vilmos egy nagyon jól menő ruhakereskedő építette fel, és a házat tervező testvérpárosuk pedig a Löffler Samu Sándor, illetve testvére Béla volt, akik 1906-7-es évben tervezték meg, illetve építették fel a beruházó számára ezt az épületet. Ugye ez a gavallérság, vagy a gállásság, hogy az épület, tehát a telket nem épít teljesen körben a beruházó, ennek meglett az az eredménye, hogy nem egy zárt udvar jön itt létre a háznak a belső terében, hanem egyik oldalról ugye nyitva marad az udvar, itt jobban át tud szellőzni mindez, sőt ugye a benapozása is sokkal jobb az emeleteknek, illetve a lakásoknak. Ez a félemeletes szárny, aminek tényleg egy ilyen teraszos, kicsit ilyen középkorias tetőkertes, vagy ilyen teraszszintes hangulatot alakítottak ki. Ez a félemeleti szárny eredetileg egy istálót, illetve egy kocsiszint foglalt magába. Ugye ez még az az időszak, amikor nem automobilokkal járnak feltétlenül az emberek, hanem konfusokkal, lovas szekerekkel, és hát gazdagabb ház tulajdonosok beruháztak, és a háznak volt egy saját bérelt kocsisa, illetve volt saját konfusa, és ezeket a háznak valahol ugye szükségszerűen el kellett valamely részén helyezni. A Löffler testvérek itt jelen esetben így oldották meg, hogy ebben a hátsó szárnyban alakították ki az istálót, illetve a kocsiszint. Ahogy a Löffler-ék munkásságára elmondható, összességében, hogy egy nagyon egyedi, nagyon karakteres, tényleg így a magyar budapesti átlagtól teljesen elütő díszítő rendszert, ornamentika rendszert dolgoztak ki maguk számára, hogy ez nagyon hatványozottan igaz erre az épületükre a Löffler-éknek. Ez a sajátosságú különlegességük, hogy honnan ered a testvérpárnak, ez több gyökérre vezethető vissza. Egyrészt egy zsidó építész testvérpárról van szó, így a zsidó mitológiából ismert
tényleg ezek a hagyományos, nem tudom, az oroszlán vagy a maszkoknak a megjelenése, ez nagyon tipikussá válik a Löffler-féle díszítő művészetben is. Illetve a Löffler testvéreknek volt egy másik nagyon sajátos ízlésvilága, amit próbáltak ők itthon meghonosítani, vagy legalábbis a saját művészetükben megvalósítani. Ez pedig a kicsit ilyen a baltikumi, tehát elsősorban mondjuk a finn népművészettel összerokonítható, vagy azzal párhuzamba állítható megoldások, amelyek a népi építészetnek a szerkezeti elemeit próbálják a városi épületekbe átültetni. Ez nagyon sok gyakran úgy jelenik meg a budapesti házaikon, hogy a legfelső szinten mondjuk kialakítanak egy fatornácot. Nagyon gyakran jelennek meg olyan élőlények, olyan virágok, meg állatok a házaknak a homlokzat díszítésén, amelyek nem feltétlenül a magyar, hanem sokkal inkább mondjuk a baltikumi vagy észak-európai klímán honosak. Nagyon sokszor jelennek meg náluk a csóka például, ami mondjuk egy erdei hangulatba kovácsolt vasbogyókák között jelenik meg. Sokszor megjelenik a macska náluk, nagyon gyakran megjelenik például a fenyőfa, szintén piros bogyókkal, ólomüveg ablakokban, egyébként itt ebben a házban is megjelennek, illetve hát akár páváknak is nevezhetnénk, de valójában ezek inkább valamilyen kakukkszerű madarak, amelyek itt a folyosónak, vagyis a lépcsőháznak a korlátján végig szaladjának, vagy végig futkároznak. Ez egyébként a 20. század elején nagyon egy kedvelt kulturális kapcsolódás volt Finnország, illetve Magyarország úgymond egymásra találása abban a közös nevezőben, hogy mind Magyarországon, mind a finneknél is gyakorlatilag a városi építész, a műépítészek, kitervező építészek a népi építészetnek a szerkezeti elemeit igyekeztek a városi épületekkel valahogy összerokonítani, és hát gyakorlatilag mind a két nép így próbálta a saját nemzeti karakteres építészeti stílusát megteremteni. A Löffler testvérek egyébként pályájuk kezdetén hazánk egyik legnagyobb szezessziós nagymesterénél, Lajta Bélánál, illetve az ő műhelyében dolgoztak, és azért nagyon sok vonás egyébként, a lajtás vonás felfedezhető Löffleréknek a későbbi munkásságán is. Talán ebben ezt fedezhetjük fel, ezt az előzményeket ebben a domborított lemezszel díszített kapun is, hogy ez a Lajta munkásságában volt nagyon jellegzetes, hogy nem feltétlenül kovácsolt vassal dolgozott, hanem domborított lemezdíszítést alkalmazott mind a bejárati ajtókon vagy a korlátokon. Másrészt pedig az, hogy a népi építészethez, mint szerkezeti elemhez, illetve a népi építészetnek a motivumait stilizálva használják a motivumkincsei között, ez talán szintén a lajtás jegynek tekinthető a Löfflerék munkásságában. A kapu, hál' Istennek, egyébként nagyon szépen 1907-es beállítása óta őrzi az eredeti állapotát, és Miglai Józsefnek a műhelyében készült. Most látható bérházunk, illetve annak a lépcsőház 1910-11. Évben készült el, és szintén a Löffler testvérek jegyzik. Nagyon érdekes a Székely Bertalan utca 2B, illetve a 2C-nek az építés, illetve a telek története, ugyanis itt ez két külön beruházásként épül fel. Az egyiknek a tulajdonosa a dr. Vágó Lajos ügyvéd, a másiknak Löffler Ignác ruhakereskedő a telek tulajdonosa, és teljesen véletlenül sors úgy hozza, hogy mind a ketten a Löffler testvéreket keresik meg az új bérházuk felépítéséhez, illetve annak a megtervezéséhez. Löfflerék egyébként nagyon jól összehozzák ezt a két telek történetet, ugyanis mind a homlokzatában, mind a belső szerkezeti kialakításában egy nagyon egységes házat hoznak ide létre a két külön beruházónak a megvalósításában. Nagyon modern a ház, két háznak az alaprajzi elrendezése, ugyanis itt sem építik körbe a telek határt,
mint ahogy a korban egyébként Budapesten ez sajnos szinte mindig kizárólagos szokást élvezett, hanem egy úgynevezett H betű alaprajzban alakítják ki mind a két háznak az alaprajzát, és ebből az következik, hogy a H betűnek, ha magunk elé képzelünk két egymás mellé fektetett H betűt, akkor ugye nagyon sok kis középső pocakja, illetve lyuk marad a szárak között, és ezeket a pocakokat, ezeket a lyukakat mind belső udvarokként kell itt az épületben megnézni. Remélem, hogy a felvételen is ez talán majd valahogy élvezhetővé válik, hogy a két háznak összesen három, egy kifejezetten és nagy belső udvara is található. Ugye korábban az előző Aradi utcai háznál említettem a Löfflerék művészeténél azt, hogy ők nagyon kedvelték ezt a kicsit ilyen baltikumi, erdős, észak-európai hangulatot megvalósítani az épületeikben. Hát talán azt lehet mondani, hogy ez a finn hatást tükröző, tényleg ez az erdei hangulat, ez itt a Székely Bertalan utca 2C-ben élvezhető a legjobban, ahol ez a nagyon durván, nyersen vakolt és zöldre festett lépcsőházi lábozati vakolat, egy megypiros szegélycsempét kap, és mindenhez pedig egy ilyen kovácsoltas bogyók, vagy lemezrátétes bogyókákból álló lépcsőkorlát párosul, és hát hogyha áttetszően nézzük egymással átfedően nézzük egymással ezeket a motivumokat, akár tényleg olyan érzésünk lehet, mintha egy mohás erdőben lennénk, ahol megypiros bogyókákat tudunk összeszedni. Itt is megjelennek egyébként az ólomüveg ablakok, amelyekből virágcseréből mindenféle növénykék, stilizált növények nőnek ki, és hát hogy ezt az erdei virágos hangulatot tovább fokozzák, a járólapoknak egy ilyen virágszírmos Székely Bertalan utca 2C-nek a bejárati kapuja előtt állunk, ami önmagában is olyan, mintha egy ilyen ágabogas bokron keresztül vezetne be ugye a házba, a háznak abba a lépcsőházába, ahol az előbb ezt a zöld mohával borított teret találtuk. A 2B homlokzatához, illetve kapuja elé, ha elsétálunk, akkor hasonló megoldást fogunk majd találni. Említettem, hogy a 2B-t, illetve a 2C-t is ugyanúgy a Löffler testvérpár tervezte, és hát a kettő háznak a szinte azonos díszítésű homlokzatán pedig felfedezhetjük azokat a magyar szemnek talán egzotikusnak tűnő állatokat, mint például a bogyót csipegető csókát, vagy varjút, ahogy tetszik, ezen kívül pedig zergéket is felfedezhetünk a homlokzaton. Talán ezen a homlokzaton nem, de egyébként nagyon gyakran megjelenik Löffleréknek a homlokzati díszítésében például a hattyú vagy a vadlúd is. Budapest legszebbnek tartott szecessziós épülete előtt állunk, a Bajza utca 44-es számú ház előtt. Ez persze nagyon szubjektív, hogy kinek mi a legszebb, vagy kinek melyik a legszebb szecessziós épület Budapesten. Minden esetre ez a mondás az nem akárkitől származik, hanem az angol szecesszió nagymesterétől, Walter Crane-től. Walter Crane, aki egy század végén, a 19. század végén látogatást tett Budapesten, nagyon nagy hatást gyakorolt rá egyébként a magyar szecessziós művészet, és hát több konklúziót is levont, ami a korabeli építészek számára is tanulságos volt, ugye a magyar századfordulós építészetről. Ebből három dolgot lehetne kiemelni. Egyrészt a legfőképp mi szempontunkból most talán a legfontosabb az, hogy a Bajza utca 44-es számú házat a legszebb magyar szecessziós épületnek titulálta. A Vas utcai Lajta Béla által tervezett kereskedelmi felsőiskola épületét a 7. kerületben
Erről azt mondta, hogy már ezért az épületért megérte Budapestre jönnie. Harmadik tanúságos mondata pedig az volt, hogy a magyar szecessziónak az igazi magyaros nemzeti jellegét ő a nagyon határozott és dús indavezetésben, illetve a napraforgószerű szirmos virágok gyakori használatában látta. Na most, ha ennek az épületnek a homlokzatát szemügyre vesszük, akkor itt egy nagyon szép tavaszi virágcsokrot vagy nyári virágcsokrot is össze lehetne gyűjteni, mert hogy gyakorlatilag tobzódnak a mindenféle növények a háznak a homlokzatán. Ezeket hol kőből, hol stukkóból alakították ki, és hát nagyon hangsúlyos, függőleges osztást adnak az ártelkélyek, illetve a melvédeknek ez a nagyon sűrű, dús indás díszítései. Az épületet egyébként Bálint Zoltán, illetve Jámbor Lajos, eredeti nevükön Bleyer Zoltán, illetve Frommer Lajos tervezte, és 1898-ban készült el Baruch Sámuel földbirtokos számára. Baruch Sámuel egy marosvásárhelyi születésű úriember volt, terménykereskedéssel, földbirtokos tevékenységgel, mezőgazdasági tevékenységgel foglalkozott, és hát ebből meggazdagodván rendelte meg gyakorlatilag ezt a villa épületet a Bálint Jámbor építészpárostól. Bálint Zoltán, illetve Jámbor Lajos, ők egyébként a századforduló tájékán egy nagyon jó nevű építészpáros voltak. Többek között az 1900-as párizsi világkiállításnak a magyar pavilonját is ők tervezték meg. És hát itt terézvárosi szempontból egy nagyon érdekes összjátéka lesz az ő munkásságuknak. Mégpedig az, hogy pár évvel később, miután Baruch Sámuel számára felépítik a Bajza utca 44-et, a szomszédos telek építkezésére szintén ők kapnak jogot, így a Bajza utca 42-t is ők jelzik. Ugye ez a Bajza utca 42 szintén egy gyönyörű, szép szecessziós épület, ez az a bizonyos Lederer ház, amiről már én is városi sétákon nagyon sokat meséltem, többek között volt olyan online sétánk is, ahol ez az épület talán többször is szóba került. Erről most nem is mondanék egyébként túlságosan több szót. Minden esetre a Bajza utca 42 és egy 44 egy igazi szecessziós sziget itt Budapest Terézvárosnak is a szívében, a Bálint Jámbor építészpárostól, és hát bátran mondhatjuk, hogy mind a kettő épület hazánk, illetve Budapest legszebb szecessziós épületei. Amennyiben ennek a terézvárosi online városi sétájnak kizárólagosan az lenne a mondandója, vagy a célja, hogy virtuálisan mindenféle kovácsolt vas, ólomüveg, bakolatdíszből készített virágokat gyűjtsünk, akkor talán egy picit kakukktojás lesz ez a házunk. Ez a Csengeri utca 61-es számú épület, ha jól emlékszem a házszámra, amelynek ugyan itt a függő folyosó korlátjai megjelenik ez a domborított levezből kilakított egyleveles virágmotívum. Viszont gyakorlatilag ez az összes virág motívuma az egész épületnek. A ház homlokzatán egyáltalán nem jelennek meg, nem hogy virágok, de azok a tipikusnak, vagy talán kicsit ilyen elvártnak vélt szecessziós motívumok. Román Ernő, Román Miklós 1913-ban a Jelinek család számára ugyanis egy borzasztóan modern épületet tervezett meg, itt a Csengeri utca, Szondi utcának a torkolatához közel. És tulajdonképpen a szecessziónak ez is a sajátossága, hogy nem csak az épület homlokzati díszítését forradalmasítja és forradalmian újítja meg, hanem az épületeket szerkezetileg is teljesen átalakítja és megteremti a modern bérház típust. Románék egyébként itt a Csengeri utca épületükkel, hát egyes vélemények szerint a főváros felső felhőkarcolóinak csiráit alapozzák meg a ház megépítésekor, ugyanis egy emelettel egyrészt magasabb, mint a környező Csengeri utcai épületek, tehát ez egy 4 emeletes épület, és majd ha a homlokzaton erről készített vágóképeket nézik, akkor nagyon egyértelműen látszik, hogy az épületnek a szerkezetét próbálja a homlokzati díszítéssel, tagolással úgy láttatni az építész tervezőpáros, mintha ezek tényleg egy téglából, nyers téglasarokkal kiképzett felhőkarcolók lennének. Nagyon egyedi egyébként a homlokzatnak a kialakítása is, úgynevezett francia udvaros a háznak a homlokzata. Ugye ez azt jelenti, hogy nem egy síkban fut teljes végig, teljes szélességében a homlokzat, hanem középtájon ez gyakorlatilag egy homorú behomorodást, egy belső udvart képez ki, és hát gyakorlatilag egy ilyen szűk közlekedő utcácskán keresztül érjük majd el a háznak a főkapuját, illetve a bejáratát, két oldalt pedig egy toronyszerű épület magasodik, ami az épületnek a homlokzati szárnyait jelenti.
A Csengeri utca 76-os számú házat a Szondi utca sarkán 1911-12-ben építette fel Komor Marcell, illetve Jakab Dezső tervé alapján Strauss Sándor beruházásaként. A Komor Jakab páros tulajdonképpen a magyarosnak vélt szecessziónak a legautentikusabb mesterei egy szempontból. Annyit róluk röviden összefoglalva a mi témánkat most taglalván, hogy ők Lechner Ödönnek voltak a tanítványai, sőt Komor Marcell nagyon aktívan részt is vett Lechner több munkásságában kisegítőként, a többek között az Iparművészeti Múzeum vagy a Földtani Intézet homlokzati díszeinek a rajzolásában aktívan szerepeskedett. És miután önálló építész irodát nyitottak és közös munkát vállalt, vagy irodát nyitottak Jakab Dezsővel, gyakorlatilag az első közös munkájuk a Csengeri utcában valósult meg, és hát nagyon aktívan a Lechner mesternek a munkássága érezhető még a homlokzatukon. Lechner Ödönnek az volt a célkitűzése, hogy a magyar formanyelvet, a magyar formakincset teremtse meg. Számára ez elvi kérdés volt, hogy a századforduló tájékán illene kialakulni egy olyan építészeti stílusnak, ami csak kizárólag ránk magyarokra jellemző. Lechner ezt úgy próbálta elérni, hogy a magyar népművészetnek a legarchaikusabb díszítő elemeit próbált, hogy a homlokzatra felragasztván egy sajátos stílust kialakítani. Másrészt, ami szintén Lechnernek egy ilyen nagyon sajátos, egyedi tulajdonsága az épületeinek, az pedig az, hogy az épületnek a szerkezeti részeit egy úgynevezett téglaszalaggal, tehát egy ilyen látszó klinkertéglás sorozattal szabadon hagyja a homlokzaton, és az egyben egy szerkezeti erővonalakat is jelöl, másrészt pedig egy nagyon érdekes, és hát a korban sajátosnak, egyedinek ítélt vagy mondott ízlésvilágot, tehát egy díszítő motívumot is jelentett. Komor Marcell, illetve Jakab Dezső, akik a mögöttem látható Csengeri utcai házat tervezik, ők első kézből Lechner Ödön tanítványaiként kapták meg az utasításokat, az instrukciókat, a nevelést arra, hogy a magyar formanyelvet, ezt a sajátos magyar stílust hogyan kell megteremteni. Később, jó pár évvel az épület elkészülte után, Komor Marcell egyébként úgy emlékezett vissza a Csengeri utcai építkezésre, hogy ebben a klasszikusnak mondható bérház típust próbálták meg ötvözni a Lechner féle egyedi díszítő elvekkel. Úgyhogy ezen az épületen még ilyen érdekes összvér megoldásoknak lehetünk a szemtanúi. Egyszerre jelennek meg a pilaszterek, meg mindenféle szerkezet, tehát a historizmusból tovább öröklődő szerkezeti megoldások, viszont az ablakok közötti párkánymezőkben, vagy különösképpen a bejárati ajtó környékén egy nagyon egyedi magyar népi díszítő művészetből kölcsönzett motivumok és ornamentika jelenik meg. Sajnos az ebben az épületben nem tudunk bemenni a lépcsőházba. Minden esetre, ha erre járnak, akkor próbáljanak meg bekukucskálni a kapunak a rácsán. Ugyanis az az igazi magyarosnak vélt, vagy ízes magyaros népi díszítő művészetből kölcsönzött ornamentika, az főleg a lépcsőházban, illetve a kapuajban látható gyönyörű szépen. Egyébként, ha néprajzilag akarnánk ezeknek a gipsz, stukkó motívumoknak az eredetét megkeresni, akkor a népi szűcshímzésben, tehát a szűröket, csubákat díszítő hímzésben kereshetnénk meg ezeknek a virágoknak, meg kompozícióknak a gyökereit. És hát ezzel a mi szecessziós terézvárosi sétánk véget ért. Remélem, hogy azért így online a monitorokon keresztül is sikerült egy szép tavaszi virágcsokrot összegyűjtenünk építészeti elemekből. Tartsanak velünk május hónapban is. Attól tartok, hogy még mindig online verzióban, de minden esetre igyekszünk majd akkor is Terézvárosnak egy-egy érdekes arcát megmutatni. A viszontlátásra!